Alapvetően, hogyha az epesav nem megfelelően termelődik a szervezetünkben, akkor az rengeteg mindenre kivetülhet. Lehetséges, hogy akár még a pikkely-sömörhöz is van köze az epesavnak? Az epesavaknak indirekt módon sokféle bőrbetegséghez lehet köze, nem csak a pikkely-sömörhöz, hanem az ekcémákhoz, különböző kiütésekhez is. Tudniillik, hogyha rossz az emésztés, nem jó az epeörülés, és a zsírok nem jól bomlanak, ha ez tartós, akkor, ahogy elmondtam, a hasnyálmirigy enzimek sem jól bomlanak, tehát így egy ilyen dominó elvszerűen egyik probléma épül a másikra, igen, akkor a bélben nagyon intenzív erjedési és rothadási folyamatok indulnak be, aminek következtében olyan anyagok keletkeznek, amelyek a bélfalat irritálják, enyhefokú gyulladást, vagy akár később tartós fennállás esetén masszívabb gyulladást is létrehozhatnak. A nyálkahártyát, a bélnyálkahártyát sokkal áteresztőbbé teszik, és olyan anyagoknak a bejutását is elősegítik a nyirokrendszerbe és a vérbe, ami normális körülmények között nem fordulhat elő, és ezek az anyagok akár gyulladást, illetve allergia-szerű tüneteket idézhetnek elő. Tehát egy krónikus emésztőrendszeri probléma, aminek része lehet az epeörülés zavara, a csökkent epesav termelés vagy kiválasztás, a hasnyálmirigy funkció zavara, és így tovább. Előbb-utóbb a bőr elváltozásait is előidézheti. Ennek egyik része a pikkely-sömör, de lehet ez ekcéma, allergia, aknék, mindenféle gyulladásos, gennyes bőrfolyamatok, és így tovább. És hogyha önhöz akkor egy ilyen tünetekkel fordul egy páciens, ilyen panaszokkal, akkor ön hogyan tud arra visszakövetkeztetni, hogy neki az epesav termelésével lehet a probléma? Mennyire bonyolult felfedezni, hogy egy ilyen egyszerű, mint az epesavnak a pótlása tehát oldhat meg ennyi minden problémát? Alapvetően tapasztalataim szerint minden pikkely-sömörösnek gyengébb a májfunkciója. A gyengébb májfunkció az magával vonja az epe termelődésének a csökkenését is. Így alapvetően, hogyha pikkely-sömörös beteg jön hozzám, akkor különösen oda szoktam arra figyelni, hogy a májfunkció rendben van-e, és hogyha még a máj enzimértékek, meg a bilirubin a vérképben rendben is lenne, akkor egyéb olyan enyhébb elváltozásokat keresek, vagy azután kutatok, ami gyengébb májfunkcióra utal, és ez szinte majdnem mindenkinél előfordul. Tehát nem szokott meglepni, hogyha a pikkely-sömörösnek máj problémái is vannak. De ugye a pikkely-sömört nyilván nem csak az epesavval lehet gyógyítani, tehát annak van egy más, bonyolultabb akár kezelési módja, vagy elég akkor csak, hogyha az epesav szintet normalizálja a szervezetben? Nem, természetesen önmagában az epesavakkal nem lehet meggyógyítani egy pikkely-sömört. A pikkely-sömör kezelése, vagy akár az ekcémái, vagy az allergiáké mindig egy komplex folyamat, vagy egy komplex még az allergiái program. is, tehát az sem szűnik meg az epesav szintbeállításával. Viszont radikálisan csökkenhetnek ezek a betegségek, vagy ezek a problémák, vagy szövődményként létrejött másodlagos betegségek, hogyha az emésztést és ezen belül akár az epeürülést és az epesavak pótlását is elősegítjük.